Több mint 50 kukorica és napraforgó, valamint számos cirokfajtát láthattak a szakemberek kedd délelőtt Gyulatanyán, a Népi Fajta Kísérleti Állomásán. A megjelent mezőgazdasági szervezetek és cégek standokon mutatták be kikísérletezett termékeiket a látogatóknak. Az érdeklődők arról győződhettek meg, hogyan teljesítettek a kísérletbe állított fajták a helyi termőtájban. A mai eseménynek az a lényeg, illetve a célja, hogy az emberekkel egyre jobban megismertessük a mostani legjobb kukoricafajtákat. Ez közel 50 kukoricafajta kerül most bemutatva, illetve napraforgó cirok. A ciroknak az utóbbi időben azért lett jelentőség, hogy a gyengébb minőségű talajon a termesztése nagyon előtérbe került. A lényeg az, hogy itt a kilátogatott szakmai dolgok mellett a gazdálkodók olyan betekintését nyújtak, hogy öntözött, öntözetlen körülmények között lévő kukoricafajták. Baracsi Endre köszöntő beszédében kiemelte, a megyei vezetők nagy hangsúlyt fektetnek a fejlesztések területén az agrárgazdaságra. A közgyűlés alelnöke hozzátette, a mezőgazdaságra és annak megítélésére is élénkítően hatnak az ilyen és ehhez hasonló szakmai kiállítások. Itt olyan jó gyakorlatokra láthatnak rá az ide látogatók, legyenek ők akár termelők, legyenek ők akár kiállítók, legyenek akár valóban olyan mezőgazdasággal foglalkozó szervezetek, akik igyekeznek támogatni és segítséget nyújtani, amelyek jó gyakorlatok átvételével, megismerésével, a tapasztalatok cseréjével olyan információkhoz juthatnak első kézből a gazdálkodók és természetesen a gazdálkodó szervezetek is, amelyek mind-mind ahhoz járulnak hozzá, hogy a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei termelők, illetve azok a szervezetek, akik mezőgazdasági termeléssel foglalkozzanak, mind eredményesebbé és mind pedig hatékonyabbá tegyék a saját gazdaságukat. A gyulatanyai fajta kísérleti állomás mellett a Nébi további 14 állomást működtet, amelynek feladata a kikísérletezett növényfajták és hibridek megvizsgálása és letesztelése azelőtt, hogy azok a gazdálkodókhoz kerülnek. A rendezvényen több olyan terméket is bemutattak, amelyek rangos elismerésben részesültek az Agrárminisztériumtól. 2019-ben a Fajta Minősítő Bizottság a köztermesztésbe 25 cég közel több mint 90 fajtáját engedélyezte. A mai nap apropójánakból adódóan 25 kukorica fajta, illetve hibrid kapott állami elismerést, és ezzel a köztermesztésbe kerülését segítette elő a hivatal, illetve a fajta kísérleti állomások feladatvégzése. Zsigmond Richárd előadásában kiemelte, nagy tiszteletet érdemelnek a termelők és a mezőgazdaságban dolgozók, hiszen Magyarországon továbbra is az agrárium járó hozzá leginkább a nemzetgazdasági növekedéshez.